Sziasztok! Nem bírtam ki ezzel a lufival, nem bírtam várni. Na, a mai videóban az lesz, hogy feltöltjük ezt a lufit vízzel, és ennek a 2x2 részében is ugyanis ez a videóm is kéke, ugyanis ez a videóm is 2 részes lesz. Na mindegy, ez a videóm is 2 részes lesz. Az elsőben feltöltöm, a másodikban meg kiúrasztom az udvaron. Oké, és hát induljuk is meg. Itt van a kap. Oké. Nehogy lefröcsköljön itt a kamerát, mert akkor kicsit gáz lenne. Remélem látjátok. Na jó, még egy kicsit engedjünk és... Jó. Megkötöm valahogy. Ez a suttogás. Ne, várjál. Most jó. Oké, és hát ez lett a végeredmény. És akkor remélhetőleg kb. 2 nap múlva jön a 2x2. Addig is. Sziasztok!